ha olyanok vezetik a népeket, akik vagy félnek, vagy korruptak, vagy sötétek, tehát tudatlanok, buták, akkor az azt jelenti, hogy az egész, akiket ilyen emberek vezetnek, az mennek azok a népek a káosz felé. Oké? Tehát ez mindig így volt a történelemben. Én nagyon jó voltam történelemből, világéletemben, mindig érdekelt a történelem. Ha nem hiszed, nézz utána. Ha hülyék voltak a vezetők, most mindegy milyen tekintetben, hogy félelemből, vagy korrupt, vagy érted, a három közül valamelyik, akkor az lett, hogy mind vitték a népüket a katasztrófa felé. Érted? Az azt jelenti a katasztrófa, hogy gyakorlatilag káosz felé, és a káoszból pedig tudod mik lettek? Tehát legjobb esetben polgárháborúk, tehát polgárháborúk, érted? Tehát ahol mit tudom én, a rétegek háborúznak egymással, tehát nem azt mondom hogy háborúznak, harcolnak egymással a rétegek, a különböző rétegek. Milyen rétegek? Hát az azt jelenti, hogy egyesek ugye gazdagok, a másik szegények, és akkor különböző rétegek azok egymással elkezdenek harcolni, és a legrosszabb esetben az következett be, hogy eltűnt a nép a földszínéről. Érted? Na most én nem arról beszéltem, ami felé kellene menni, ha megnézitek. Most arról beszéltem, hogy a korrupciónak, a félelemnek, illetve a tudatlanságnak, ha a vezetők gyakorolják ezt a három képességet, vagy ennek a három képességből, idézőjelben képességről beszélek valamelyikét, az tuti, hogy abból óriási baj lesz, nem hosszú távon. Hát nem hosszú távon. Tehát nem tudsz egy olyan vezetőt mondani a világban, amely mondjuk félt, és abból nem lett baj. Vagy korrupt volt, és abból nem lett baj. Vagy, mit tudom én, hülye volt, és abból nem lett baj. Tehát nem tudsz ilyet mondani. Na most ezt drága nép, nem látjátok át? Hogy megyünk a káosz felé. Tudod mit jelent a káosz? Hogy ha szerencséd van, túlélsz. Azt jelenti. Érted? Az azt jelenti a káosz. Nem kis szerencsét, hanem ha nagy szerencséd van, akkor túlélsz. Érted? Ha nem vagy annyira szerencsés, akkor meghalsz. Ennyi. Ez jelenti a káosz. És most itt semmi olyanról nem beszéltem, ha figyeltétek, hogy bárki ebbe beavatkozna, vagy bármit csinálna. Érted? Hanem ez sima, kiszámítható következmény. Érted? Semmi más nem kell csinálni, csak meg kell nézni a történelmet. És meg kell nézni, amikor ilyen emberek kerültek népek élére, akkor mi történt. És most tömegesen vannak a népek élén ilyen emberek, érted? Tömegesen. De azt jelenti, hogy a káosz az elsöpri a vezetőket is. Ők is ugyanúgy beleesnek abba, amiben a nép beleesik, hogy örüljön, ha túlél. Érted? És ez most nem pessimizmus, ez sima realizmus avval kapcsolatban, hogy minek milyen következménye volt a történelemben, és mitől lenne más. Nehogy már azt mondjátok, hogy most sokkal okosabb a nép, mint mondjuk 100 vagy 200 vagy 500 évvel ezelőtt.
Hogy lenne okosabb? Semmivel nem okosabb. Most onnantól kezdve ugyanaz a folyamat tud véghez menni. Érted? Ugyanaz a folyamat fog végbe menni. Ugyanaz. És nehogy azt higgyétek, hogy ez így, ha így halad tovább, akkor ez hosszú táv. Hogy soha a történelemben nem hosszú táv volt, mert hát nyilván az alatt a vezetés alatt történt meg. Érted? Nem még leváltották, majd lett egy következő, majd egy következő, majd egy következő, nem. Egy vezetés alatt megtörtént a káosz. Tehát az, hogy milyenek a nemzeteknek a vezetői, az meghatározza azt, hogy mi lesz a következmény, érted? Hát most mit tudom én, mondok egy példát, ugye most hirtelen az jutott eszembe az előbb, Nérót, ugye Néró császárt. Persze, hát ugye ismert, az ilyen abban 3 körben ugye miért csinálta az egészet? Félelemből. Hát félelemből csinálta az egészet. Tehát az ő időszaka alatt elérte, hogy legyen egy káosz a birodalomban. Érted? Hát vagy nézd meg Hitlert. Hát az ő időszaka alatt hova jutott Európa? Érted? Stb. Stb. Vagy nézd meg Napóleont, vagy bármelyik másik ilyen embert. És ez mi kellett? Hát az, hogy elment az eszük. Hát ugye aki fél, annak nincs ott az esze. Aki korrupt, annak sincs ott az esze. Aki tudom én, nincs esze, annak meg amúgy sincs. Jó? Tehát ezt azért mondom, hogy gondoljátok végig, hogy a káosz, amiben haladunk, afelé haladunk, az azt fogja eredményezni, hogy mondom még egyszer, az nem válogat, az elsodorja a vezetőket is. Érted? Márpedig felé megyünk. Jó? Csak nem értem, hogy nem látják át a vezetők ezt. Nem jártak történelmi órára? Valahogy akkor mindig bizony voltak, lógtak, vagy mit csináltak? Vagy nem tanultak történelmet? Vagy megbuktak többször történelemben? Nem tudom. Na mindegy. Jó? Tehát soha nem, ugye van egy mondás, ugye fejétől bűzlik a hal, ugye onnan. Tehát hiába vannak a népek közt, és mindig így volt. Hiába voltak jó szándékú emberek. És hiába most is vannak jó szándékú emberek. És hiába a jó szándékú emberek vannak többségben. Hát azért gondold végig, mit tudom én, hova jutott Németország a második világháború során Hitler miatt. Na nehogy azt mondjátok, hogy a német lakosság többsége az nem jó szándékú volt. Mert jó szándékú volt. Érted? És mégis oda jutottak, ahova jutottak. Érted? Tehát mindenütt a földön úgy van, hogy a lakosság jó része mindig a történelem során az jó szándékú volt. De ez nem jelent semmit, ha megnézed. Az nem jelent semmit, hogy az emberek többsége az jó szándékú, ha a fejétől bűzlik a hal, és a vezetők azok vagy félnek, vagy korruptok, vagy elmebetegek. Érted? Ami azt jelenti, hogy beviszik a jó szándékú embereket is a káoszba. Érted? Tehát nem értem, hogy nem látják ezt át emberek, hogy mifelé haladunk. És akkor utána lehet kérdezni, hogy szerintetek
mondjuk ha te lennél a jóisten akkor utána hogyan hagynád majd a dolgokat? Hagynád, hogy játszanak? Vagy azt mondanád, hogy jó, akkor elég volt ebből a kisded játékokból, amit a földön folyik. Mit csinálnál? Tehát ugye van egy fő probléma. Ugye az a fő probléma, hogy már nem kardokkal vívják a csatákat, hanem most már igen magasfokú, legalábbis az emberiséghez képest igen magasfokú technikai eszközökkel. És ezek a technikai eszközök, ezek nagyon komoly problémákat tudnak okozni. Érted? És ezzel a technikai eszközökkel már lehet Istent játszani. És gondolod? Tehát például ha te lennél a jó Isten, te hagynád, hogy az emberek Istent játszanak? Gondold végig. Márpedig mondom, ezekkel a technikai eszközökkel már lehet Istent játszani. Hát már elég régen, már a második világháború óta. Gondold végig, lehet Istent játszani a második világháború vége óta, amikor ledobták az atombombát, illetve atombombákat, onnantól lehet Istent játszani. Na akkor ugye az egy Isten játszás, hogy na akkor töröljünk el egy várost egy pillanat alatt a földszínéről. Hát ez nem Isten játszás, akkor mi? Hol tudták ezt megcsinálni régen az emberek? Gondold végig, hogy egy várost most egy pillanat alatt a földszínéről eltöröljenek. Hol tudták? És ezt most ugye meg tudják csinálni mennyi? Azt mondja 60, hány éve? 70, hogy is vagyunk? 65, vagy 55, 75 éve? 76 éve meg tudják csinálni. Érted? És hol van a 76 évvel ezelőtti technikai szint a mai szinthez képest? Gondold végig. És akkor ugye azt gondolod, hogy hát te egy porszem vagy, hát hiszen van 8 milliárd ember, és akkor mindnyájan csak egy porszemek vagyunk. De ez nem egészen így van. Hát a fejlődést, a változást, az igazi nagy változásokat, azokat nem a vezetők érték el. Tehát most mondok példát, mit tudom én, honnan számolják az új kort, tehát a technikai kort? 1640. De mihez kötik? A gőzgép feltalálásához kötik. Érted? Tehát mikor feltalálták a gőzgépet. Na most onnantól fogva, gondold végig, azt egy állami vezető találta fel? Tehát akkor egy állami vezetőhöz kötődik egy új korszak elindulása? Nem. Érted? Tehát nem. Tehát nem. A korszakokat nem az állami vezetők hozták létre sose, hanem az emberek kezdték el. Tehát a korszakváltást mindig az emberek kezdték el, soha nem az állami vezetők. Az állami vezetőknek nem érdekük a korszakváltás, mert gondold végig, ha egy állami vezető bekerül egy korszakban hatalomra és a hatalom csúcsára, akkor egy új korszakban nem biztos, hogy a hatalom csúcsán lenne. Neki meg az az érdeke, hogy a hatalom csúcsán maradjon, tehát magyarul neki az az érdeke, hogy ne legyen változás. Világos ez? De ezt át kellene látni. Tehát ha megnézed és jobban körülnézel, a jelenlegi állami vezetőknek a világban nem az az érdekük, hogy nagy pozitív változások legyenek,
mert ha az lenne az érdeke, akkor ő már lehet, hogy nem kerülne nem lenne hatalmon. Világos ez? Tehát ha azt gondolja a nép, hogy majd a vezetők fognak létrehozni ezen a bolygón valamilyen pozitív változást, akkor mondj egy példát rá, hogy ezt megcsinálták itt a történelemben. Nekem nem jut eszembe semmi ezzel kapcsolatban, semmi. Káoszt létre tudtak hozni, érted? De más nem. De pozitív változásról beszélek, nem káoszról. Az emberek mit tehetnek? Az aranykor felé terelhetik saját magukat, és valamilyen szinten mintát mutatva hívhatják a többieket. Tehát mintát mutatva, jó mintát mutatva hívhatják a többieket. Tehát ez azt jelenti, hogy ahhoz, hogy menjünk egy olyan társadalom irányába, ahol nincs elnyomás, tehát a káoszba a torkollás az az abszolút elnyomás lesz, jó? Tehát az abszolút elnyomás. Tehát például a káosz volt, ugye a második világháború, az egy káosz volt. Tehát maga a társadalom az a háborúban jutotta el a káoszba. Világos ez? Ahol ugye 10 milliók meghaltak. És települések lettek a földdel egy színbe, ahol az értékek füstté váltak, mármint anyagi értékek. Szóval a lényeg az, hogy lehet menni a káosz felé, vagy lehet menni egy olyan társadalmi forma felé, ahol nincs elnyomás. Tehát nincs elnyomás, ahol nincsenek elnyomók.